Matyóföldön vagyunk, Mezőkövesden, a világörökség kultúrtájon. Amerre csak nézzük, mindenhol turisták esznek, isznak, mulatoznak, kulturálódnak. Most éppen a Matyó húsvéti buli járunk, de itt mindig történik valami. Most térünk be a Hadasba. Vagyis a Hadas városrészbe. Azért Hadas, mert az elmúlt 300 évben a családok mindig bővítették a portát a gyerekeknek. Így egész hadak alakultak ki egy-egy matyóháznál. Hát fiatalodjanak. De egészségben. Már mi van fiatalodva? Bekukkantunk a Népi Művészetek Házába, ahol Matyó baba lesz az utazó. Próbálgashat te is. Ami igazán jellemző, azok a motívumok. Tehát itt ugye a Matyó rózsa, ez ami egy ikonikus eleme tulajdonképpen a matyóhímzésnek. Na ugye, a kötényeden is nagyon jól láthatók, ugye a motívumok gazdagsága. Géppel, kérem, ezt utánozni sem lehet. Ez csak kézzel lehet varni és szívvel lehet varni. Erre a csodára figyelt fel a világ. Egyik házból ki, a másikba be. Kutatjuk a Matyó titkot tovább. Nagyapa volt a Kis Jankó Nagy János, a szűcsvarró mester, és akkor így lett belőle Kis Jankó Bori. A leghíresebb íróasszony, azaz Rózsa rajzoló nyomában járunk. Pörögjek vagy táncoljak? A 100 rózsa pedig mind ott ropja a színpadon szinte minden hétvégén, mert itt egész évben egymást érik a fesztiválok, csupa újdonsággal. De itt Matyóföldön még a hétköznapok is ünnepiek, hiszen bármikor beleshetünk az itt élő mesterek életébe. Ez a bordó tulipán, ez csörgőrózsa. A csörgőrózsa is Matyó rózsa? A csörgőrózsa, csak ez a bútormatyó. Esetleg biomatyó, ha a hölgy elég szépen kéri. Olyan huncut kéréseik vannak, hogy telefonra, esetleg a vállukra, vagy a dekoltásra is matyó mintát vessek. Hát akkor ide majd mondjuk most egy kis cserfalevél fog kerülni. Jó? Egy hétig biztos nem mosok kezet. Adhatok 2 puszit? Jaj, én nekem azt a minden. Köszönöm. Ezt ezért a gyönyörűért. Hadd korogjon, csak ragyogjon, ezt mondják itt a matyók, ugyanis azt mondták, hogy nagyon cifra legyen a ruha, nem baj, bármilyen drága, inkább nem esznek, de a ruha legyen díszes, ugye? Igen. Ilyen ujja például a fiúruhának, vagy ilyen köpényünk, a surc. Hogy honnan is a matyó? A mezőkövesdiek lovagokat küldtek Mátyás fekete seregébe, aki ezért mezővárosi rangot adott a településnek. Az itteniek pedig imádott királyukról Mátyás nevet adták gyermekeiknek, csak hogy a történetnek van egy kis szépséghibája. 1567-es török adófizető jegyzékében, ahol fel van tüntetve kapok szerint, tehát családok szerint Mezőkövesd adófizető polgárai is. Egy Mátyás nincs. A következő portán már ropják a matyó esküvőt. Hivatalos vagyok, ura, én is. Az ifjúság pedig matyós sütit készít. Na hát madárkát fogunk készíteni. Mi az a pipics? Ő egy édes kertésztából készült, madárformájú kalács. Ezt kapták a fiúk, amikor mentek löcsölködni. Itt van 2 kis konyhatündér. A 2 végét megfogjátok. Csak kígyó, nem pipicsú. És ilyen szép farként szája lehetne. Gyere, megyünk fellépni. Oké. A következő portán szerencsére nem boszorkány lakik. Mézes kalács. Mézes kalács ház. A turisták pedig csak jönnek és bámulják a mézes kalácsot. És ez csipke vagy cukor? Cukor, finom, jó ízű, vaníliás cukormáz. Fogható? Hát az miért kaptunk gyerekkorunkban? Egy-egy ilyen csodacsipke mézes órákig készült egykor, ráadásul mézzel, ami nagyon drága alapanyag volt. És ezért született az, hogy egy-egy darabot sütöttek csak belőle, de azt viszont gyönyörűre szerették volna, és ezért fel is díszítették alaposan. Egy biztos, ezt a gyönyörű kavalkádot látva szívünket Mezőkövesdre hagyjuk.